Az itt lévő szellemlények ugye segítkeznek abban, hogy megtörténjen egy emberrel az esemény, aminek meg kell történnie. És ugye ezek általában úgy működnek, hogy próbálják ráhelyezni az illetőt arra az útra, amin neki haladnia kellene, vagy ugye próbálnak taszítani egyet rajta, ha az útján van, csak éppen megállt, vagy éppen mondjuk visszafelé halad, akkor megfordítják, ha meg csak megállt, akkor ugye taszítanak rajta egyet, hogy haladjon. És ezt mindig föl lehet minden helyzetben deríteni, hogy az most mi volt ténylegesen, ami az illetővel történt. És ugye én ezt már csinálom, hát körülbelül olyan 15 éve legalább, hogy fel tudom deríteni azokat a történések okait, amik az emberre történtek. Most gondoljátok végig, mit tudom én, mondjuk történik egy autóbaleset, mondjuk két autó összeütközik, és ül abban két autóban mondjuk 7 ember, 4 egyikben, 3 a másikban. Ha mind a 7-tel csinálunk egy beszélgetést, és megnézzük a baleset helyszínét, megnézzük az autók sérülését, a 7 ember esetén, és a 7 embernek külön-külön föl vannak téve kérdések, nem egyszerre, tehát nem a baleset körülményeiről van föltéve, hanem az életükről, akkor mind a 7 embernek pontosan meghatározható, hogy ő neki milyen figyelmeztetést, tehát mire figyelmeztette az az esemény, az a baleset. Tehát hogy neki mindig ugye 2 dolog van, amire figyelmeztetést kapunk, hogy vagy nem az útunkon vagyunk, vagy az útunkon nem haladunk, tehát mindig ez. De ugye pontosan abból meghatározható, abból a helyzetből, hogy neki mit kellene csinálni. Tehát olyan szinten meghatározható, hogy abból a helyzetből pontosan meghatározható, hogy ő elkezdett mondjuk másként gondolkodni, és amiatt a másként gondolkodás miatt, mint ahogy előtte gondolkodott, amiatt a másként gondolkodás miatt mondjuk kapott egy balesetet, hogy észre térítsék őt, stb. Stb. Tehát minden ilyen helyzet, ami külső összeszervezést igényel, csak mondok egy példát. Volt az a nagy buszbaleset, ahol gyerekek mentek síelni, vagy jöttek hazafelé, mindegy, és meghaltak sokan. Emlékeztek? Pár évvel ezelőtt volt. Na most, hogyha ott mindenkivel, aki a buszon ült, meg a szüleivel interjút lehetett volna készíteni, akkor pontosan meg lehetett volna határozni. Nyilván most nem a halottakról van szó, de ott meg a szülőkről. Tehát a szülőkre visszavezethető a haláleset. Lényeg az, hogy mindenkinél külön-külön meg lehetett volna határozni, hogy min kellene az életükön változtatni. Nem tudom, elég világos voltam-e. Hát lehet, hogy valaki úgy gondolja, hogy ez nem fontos, csak tudod, úgy működik, hogy azért született le mindenki a földre, hogy beteljesítse azt a küldetést, amit a lelke tud, hogy be kellene teljesíteni. Na most viszont van egy olyan, hogy ego, és az egóhoz kapcsolódik egy szabad akarat. Az ego az nem a lélekhez kapcsolódik, hanem az agyunkhoz kapcsolódik, egy olyan részhez, ami hát valamilyen szinten a túléléshez kapcsolódik, és annak alapján adja ki az utasítást, amit ő úgy lát, hogy az némi neműleg a túlélésedet segíti, de nyilván önálló gondolkodásra az ego nem képes, az teljesen a múlt tapasztalataira hagyatkozik teljes egészében. Ezáltal ugye mivel gondolkodni nem tud, a gondolkodás az tudod mit jelent? A gondolkodás az a mérlegelést jelenti, az esélylatolgatást,
és az olyan helyzetek felismerését, ami a jövőben történhet, amit az ego ilyenekre nem képes. Jó? Tehát a gondolkodás, mikor gondolkodunk, akkor éppen lélekvezérlésűek vagyunk, amikor nem gondolkodunk és csak úgy cselekszünk, és akár szavak is hagyják el a szánkat közben, akkor ugye ez nem lélekvezérlés, hanem ez egovezérlés. Na most de nem is ez a fontos, hanem az a fontos, hogy azáltal, hogy történik egy élethelyzet, egy probléma az életedben, odáig el lehet jutni akár, hogy mit rendeztek, mit szerveztek meg a földön túli lények. Tehát ami azt jelenti, hogy szellemlények. Milyen dolgokat kellett megszervezni, tehát most mondok egy példát, hogyha mondjuk lezuhan egy repülő, ott meg volt pontosan szervezve, hogy az a repülő lezuhanjon, nem emberek által, és hogy kiutazzon azon a repülőn. Világos voltam? Tehát akkor is, amikor ott meghaltak a gyerekek sajnálatos módon a buszban, meg megsérültek, ott pontosan meg volt határozva, hogy kinek kellett ott ülni, és kinek kellett mondjuk meghalni, megsérülni kisebb-nagyobb mértékben, vagy éppen sértetlen maradni. Világos ez? Jó? Tehát ez minden pontosan meg van szervezve, semmi nincs a véletlenre bízva. Tehát például az a buszbalesetnél sem volt véletlenül se egy olyan ember se, akinek nem kellett volna mondjuk meghalni, de meghalt. Világos ez? Tehát amikor az ember az életében halad és történik vele esemény, akkor a következő történik, akkor ugye, mint mondtam, terelgetik arra felé, amerre haladnia kell. De ha az illető egója erősebb, mint a lelki sugallata, vagy akár mint a különböző problémákból felmérhető tudás, mert a problémákból felmérhető a tudás, és mégis az ego alapján halad az illető, akkor ez azt jelenti, hogy esélye sincs annak, hogy arra felé tuszkolják, amerre neki a küldetése mutat. Világos ez? Ezért fogják és az ilyen embert leoltják, tehát kikapcsolják az élők sorából. Világos ez? És tök mindegy, hogy hány éves az illető. Fogják és az élők sorából kiveszik. Tehát ezért, ha végig gondolja az ember, egy kicsit jobban járna mindenki, egy kicsit több tudással rendelkezne avval kapcsolatban, hogy hogyan működik az élet és hogyan működik az ember. Jó? Már csak azért is, mert például azóta, mióta ezt a tudást ugye megkaptam, és nézegetem az emberek életét, és ugye erre hála Istennek nem kis lehetőségem van, ugye minden esetben látom, hogy aki elment át meghalt, annak épp ott volt az ideje, hogy meghaljon, tök mindegy, hogy hány éves volt. Világos ez? Na most, ha az ember rendelkezik olyan tudással, hogy fel tudja mérni, hogy vajon valaki tette a dolgát, és annak milyen következményei lesznek, vagy nem tette a dolgát, és annak milyen következményei lesznek, ha ilyennekkel az ember tisztában van, akkor a haláleset az soha nem olyan kérdés, amit nem tud megérteni. Nem tudom, elég világos voltam-e? Mert ugye az a legnagyobb probléma, amikor az emberek a halálesetet nem értik. Például, mit tudom én, meghal egy 20 éves, és a közvetlen kör, aki körülvette azt a 20 évest, az egyszer nem érti, hogy neki miért kellett meghalnia 20 évesen. De lehet az egy 50 vagy 60 vagy 70 éves is, hogy neki már miért kellett most meghalnia.
Világos ez? Na most ha az embernek van tudása avval kapcsolatban hogy mik az okozatok és azok miből jönnek létre, hogy jöhetnek létre, akkor a halál is csak egy okozat. Világos? És onnantól kezdve pontosan tudja az ember hogy az ő életének azért kellett itt befejeződni mert itt volt a tényleges vége. Tehát senki nem hal meg úgy hogy véletlenül, érted? Hogy az nem meghatározott volt az a haláleset. Na most onnantól kezdve gondold végig, a jövő egy szempontból lesz nehéz nagyon sok embernek, hogy hogy fogják elviselni azt a töménytelen, szokatlan halálesetet, ami a jövőben lesz. És na itt egy kérdés lesz, hogy vajon lesz-e tudásuk a halálesetek feldolgozására az embereknek? Mert az tudás kérdése. Minél több a tudása az embernek, annál könnyebben feldolgoz. Milyen tudása? Hát nyilván az élet és az ember ismeretével kapcsolatos tudásról van szó. Minél több az ilyen jellegű tudásunk, annál könnyebben feldolgozunk dolgokat.